Európa legjobbjaival kell megküzdenie a fiatal debreceni informatikusoknak. A 2 évente megrendezett Euroskills elnevezésű versenyen, Európa legjelentősebb szakmai megmérettetésén ismét volt megváltos diákok képviselik az országot. A fiatalok egy egyhetes edzőtáboron vesznek részt Debrecenben. Ennek az elképzelt cégnek a vállalati informatikai csapatát képviseltek. A feladat pedig az, ami az életben is lenne. Hálózatot kell kiépíteni olyan eszközökkel, amikkel egy hasonló cég működteti az informatikai infrastruktúráját. Erre kell a legjobb megoldást megtalálni a 3 fős csapatnak a Euroskills-en, a szakmák Európa-bajnokságának informatikai területén. Most egy edzőtáboron vesznek részt, hogy a legjobb formában legyenek az októberi versenyre. A korábbiaknál is nagyobb erőfeszítést teszünk abba az irányba, hogy minél felkészültebben menjenek a versenyre, és hát az a lehetőség, amit például most az Alföld felajánlott nekünk, ez halatlan nagy jelentőséggel bír, hiszen itt abszolút ideális körülmények között koncentráltan tudnak készülni a versenyre. A magyar csapat most címvédésre készül, az előző Európa-bajnokságon ugyanis szintén a debreceniek képviselték az országot. Ők elhozták az aranyérmet. A felkészülésben az Európa-bajnok csapat egyik tagja is segíti a fiúkat. Abban próbálom őket segíteni, hogy az egyes megoldási stratégiák azok egyszerűbbek legyenek, hogy minél gyorsabban lehessen megoldani a feladatokat, illetve próbálok versenytapasztalatokat átadni, amik másképp működnek az életben, mint mondjuk egy verseny, és erre próbálom őket megtanítani. A magyar informatikai képzés nagyon erős. A munkaerőpiacon mégis hiány van a szakemberekből. Ez a verseny is egy lehetőség, hogy népszerűsítsék a fiatalok körében az informatikát. Számunkra is nagyon fontos, hogy ezt a szakmát, amire a munkaerőpiacon nagyon nagy kereslet van, ezt minél népszerűbbé tegyük a pályaválasztás előtt álló fiatalok számára, és hát ez a verseny ez egy nagyon jó alkalom arra, hogy reklámot csináljunk neki, hiszen azt látják a fiatalok, hogy Magyarországról indulva szorgalommal, felkészültséggel, tehetséggel, akár a világszinten is a legjobbak közé el lehet jutni. A legtehetségesebbeknek lesz helye a legjobbak között is. A debreceni fiúk bíznak benne, hogy jövőjüket is megalapozzák, ha sikeresen teljesítenek a Euroskills-en. Az olyan vállalatok, amik telekommunikációval foglalkoznak, előszeretettel alkalmaznak fiatal rendszergazdákat, és ugye ez egy nagyon jó referencia, mivel sok multinacionális vállalat is támogatja ezt a versenyt. A nemzetközi versenyt idén Franciaországban rendezik. A debrecenieknek mintegy 30 ország csapatával kell megküzdeniük.